Az elmúlt hónapok és évek kutatásai rávilágítottak arra, hogy a lelkipásztori szolgálat egy nagyon összetett feladatkör. Egy lelkipásztornak egyaránt kell foglalkoznia a gyülekezet különböző szegmenseivel. Legyenek azok a fiatalok, a családok, az idősek, a betegek, az egyedülállók. De azt is tapasztaljuk, hogy ahogy más szolgálatnál, a gyülekezeti lelki gondozásnál is nagyon fontos, hogy az elhívás, az ajándék és a kompetencia összekapcsolódjon. És azt tapasztaljuk, hogy minden gyülekezetben vagy területen Isten elhív embereket a lelki gondozói szolgálatra. És arra hívlak titeket, hogyha azt érzitek, hogy ilyen típusú ajándékotok, elhívásotok és kompetenciátok van, akkor kapcsolódjatok a családi szolgálat munkájához. Minden információt megtaláltok a családok.hu weboldalon, és hogyha összekapcsolódunk, akkor lehetőségetek lehet arra, hogy belépjetek a családi szolgálat mentori programjába, jobban megismerjétek az elhívásotokat, az ajándékotokat, illetve ha nyitottak vagytok arra, akkor a képzéssel segítsetek másokat, vagy ti magatok is részt vegyetek különböző képzésekben. A keresztény gyülekezet egy elhívással, küldetéssel rendelkezik. Úgy is fogalmazhatunk, hogy egy szellemi küzdelemben, egy lelki harcban állunk. De még a legjobb harcosok is meg tudnak sérülni, még a legkiválóbbak is meglankodhatnak néha, és azért van szükség minden hadseregben orvosra vagy szanitécre, hogy ezekbe a sérülésekbe a kiváló harcosok ne halljanak bele, hanem fel tudjanak épülni, és vissza tudjanak állni abba az elhívásba, amire Isten őket rendelte. Ugyanilyen a lelki gondozói munka is, amelynek két nagy területe van. Az egyik a prevenció, a megelőzés. 2012 óta Iván Imre és Gabi elkezdték felépíteni a Láchtáli házas hétvégék szolgálatot, ami kifejezetten a prevenciót célozza meg. 13 éve kezdtük el a házas hétvége szolgálatot, de teljesen spontán indulás volt, amiből aztán egy szervezett, átgondolt szolgálat lett. A házas hétvégéken való részvételt nagyon fontosnak tartom. Elvonulhatunk a világ zajától, a körülményeinktől, amik egyébként jönnek velünk, de nagyon sokszor nem halljuk meg a saját hangunkat. Ezeken az alkalmakon van lehetőség jobban megismerni egymást. A problémákat sok esetben hétköznap nem úgy oldjuk meg, ahogy az mélységben kellene, viszont ilyenkor tényleg van lehetőség arra, hogy akár vezetett módon, de előkerüljenek olyan dolgok, amik a házasságunkban esetleg akadályok vagy nehézségek, és nem az a cél, hogy besöpörjük őket az asztalra, hanem az a cél, hogy megoldjuk ezeket a nehézségeket, és együtt tegyük meg ezt. Úgy gondolom, hogy a házas hétvégeknek az a legfontosabb feladata, hogy a házaspárok egy kicsit el tudjanak menni a hétköznapi nehézségekből, és egy igazi jó minőségi időt tudjanak eltölteni egymással, tudjanak beszélgetni, tudjanak szembenézni a problémáikkal, örömeikkel, tudjanak egy kicsit tudják bővíteni a látókörüket. Szóval, hogy az a cél, hogy lépéseket tudjanak menni az erősebb kötődés felé. Ezeken az alkalmakon vannak előadások, csoportos munkák, páros beszélgetések, és az egész hétvégének a rendje úgy alakul, hogy ezek az alkalmak keretezik a napokat, amiben nagyon sok szabadidő marad. Első alkalommal vagyunk ilyen házas hétvégén. Egyáltalán jó a hétköznapokból is kiszakadni egy pár napra, tehát szép helyen vagyunk feltöltődni, de ugyanakkor tök fontos az, hogy a házasságunk építésére is odafigyeljünk, hogy egymáshoz közelebb kerüljünk. Erre sokszor kevéssé figyelünk oda a hétköznapokban. Elvisznek a gyakorlatias problémák, és most talán könnyebb egy kicsit vezetett beszélgetéseken keresztül is közelebb jutni egymáshoz. Azt tapasztaljuk, hogy ezeken a házas hétvégéken
nem csak olyan párok érkeznek, akik felfrissülni vagy építeni szeretnék a párkapcsolatukat, hanem sokszor kiderül az, hogy már krízisben, már egy nehéz helyzetben lévő házaspár vagy család is részt vesz ezeken a hétvégéken, ahol már nem elég pusztán egy hétvégi alkalom, hanem egy rendszeres segítő folyamatra van szükség, legyen az családkonzultáció, coaching vagy családterápia, esetleg mediáció, ami segít a családnak a helyreállásban, a sorok rendezésében és a megújulásban. Kezdettől fogva úgy mertünk csak elindulni ezekre a szolgálati utakra, hogy ima tábor volt mögöttünk. Számos olyan házaspár szolgáló vett részt a családi szolgálat munkájába, akik időről időre képzésekkel, preventív, csendes hétvégékkel hozzájárultak ehhez a szolgálathoz. Jelenleg körülbelül 10 olyan munkatársunk dolgozik aktívan az ország különböző pontjain, akikhez kapcsolódhatnak rászoruló családok, párok és egyének. De beindult az online lelkigondozói szolgálatunk is, ami átível a fizikai határokon. Ez azt jelenti, hogy már nem kell fizikailag találkozni, hanem a technika segítségével az ország bármely pontjáról lehet kapcsolódni a családi szolgálat munkájához.